hegyvidék és az Alföld találkozásánál fekszik. Heves megye második legnagyobb települése, a Mátra-alja központja. Gyöngyös, különösen a barokk építészet emlékeiben gazdag kisváros. A ferences rend kolostora jeles központja volt a magyar művelődésnek. A kegytemplom jellegzetes a rendi templom oromzatos homlokzattal, szentély melletti toronnyal. Itt őrizték a nagy tiszteletben álló fájdalmas anyaszobrot. A Dolhapatak melletti dombon épült kálvária és a kegyszobor kultusza szorosan összekapcsolódott, felkeresése fontos esemény a búcsújárásban. Több búcsút tartanak a településen. Július 2-án, Sarlós Boldogasszony napján, a templom titulus ünnepén van a fő búcsú. Augusztus 2-án, Porcinkula búcsúra érkeznek az zarándokok. Legtöbben szeptember 15-én, a fájdalmas szűzanya ünnepén keresik fel a kegyhelyet. A fájdalmas szűzanya tiszteletének erősségét Gyöngyös vallásos népéletében jelzik a temetői fájdalmas szobrok, amelyeket gyakran síremlékül alkalmaztak. Műsorszám támogatója, Magyarország elegáns szállodáinak gyűjtőhelye, a premiumhotelek.hu. Premium Hotelek, az 5 csillagos választás.